Welcome to Intermission. A pálinka szétmarja a torkom, ugye Jánoska? Feledni kellene téged. Már régóta ez lenne csak a dolgom. Néha légbolond, egy kicsikét eredő, úgy a szürke gond, terül az ég. A napba valami báj, hogyha kacag a máj. Szárnyal a ged, mint a kacsamadár. Légy vidám magány, akár egy srác, úgy meg a trükköt, trombitálj, valamit játsz. Ha baj van, mégse legyen soha kedélyedlő poros. Ne is figyelj oda, mit mond egy fő okos. Szerintem az bolond, ki téged mindezért, Paprika Jancsinak mond. Én azért szeretem aput, mert ez nagyon kedves szokott lenni az egész családdal, mindig megdicsér minket. Vagy azért is, mert nagyon viccesek, jó vicceket szokott kitalálni, és segít nekem a leckében, akármennyire nehéz lehet. És még azért is szeretem, mert amikor valakinek a szülinapja van, mindig arra gondol, hogy mi kéne és milyen jó ajándék lehetne jó a számomra, vagy mások számára. Ezért én is boldog szülinapot kívánok, apu!